A VMDK elnöke szerint a Szerb Haladó Párt és a Vajdasági Magyar Szövetség által megkötött koalíciós szerződésben foglaltak nagy mértékben különböznek a VMS programjában foglaltaktól, különös tekintettel Vajdaság jogköreire és a nemzeti tanácsokról szóló törvényre. A programban bővítésekre és a törvényeknek az erősítésére szálltak síkra, és most a gyakorlatban azt látjuk, hogy erről szó sincs. Csonka Áron szerint ugyanis Vajdaság új statútumával tovább csökkennek a tartomány hatáskörei, és a nemzeti tanácsokról szóló törvény módosításakor sem lehet bővítésekre számítani. Rácsabó László az MPS elnöke sajtótájékoztatóján elítélte és gusztustalan túlkapásnak nevezte a Pásztor István tért budapesti incidenst. Az, amit az a két hölgy Pásztor Istvánon művelt ott a Kossuth téren, ez egy gusztustalan, alapjában vagy bűncselekménynek számító dolog. Ugyanakkor azt is el kell mondani, hogy azért támadták meg Pásztor Istvánt, mert őt is a hazaárulók és nemzetárulók közé sorolták. Az MPS elnöke kifejtette, a módszereket ugyan nem tartják megfelelőeknek, a tüntetésen megfogalmazottakkal azonban egyetértenek.